Tóth Pál Miklós Marosvásárhelyen született 1944. április 11-én. 1968-ban a Szentgyörgyi István Színművészeti Intézet elvégzése után Szatmárnémetibe szerződött az Északi Színház magyar tagozatához. 2010-ben vonult nyugdíjba, de azóta is számos szereplehetőséget kínált fel neki a társulat, amelyeket nagy örömmel vállalt, illetve rendezőként is tevékenykedett. A színészi munkája mellett fontos közösségépítő tevékenységeket folytat, lelkes híve a magyar hagyományok őrzésének, és elkötelezett a megyében élő nemzetiségek békés együttélésének megőrzésében. Színészi és közösségszervezői munkáját számos díjjal elismerték. 2020. márciusában Áder János Magyarország köztársasági elnöke magyar érdemrenddel tüntette ki.